Itt vagyunk az utcai csatak közepén. Az emberek autókat gyújtanak fel, onnan lövik a könyvgázt. Gumilövedékekkel is támadnak. De most nagyon szoftos az ellenállás rendőrök részéről. Itt estére lesz itt kurva nagy érengzés. Ha látom előre, itt ég a tűz. Arra megyünk tovább. Ott háttérben látszik, az ott könyvgáz. Amerikai gyártmány. Lőnek, megint. Hátrébb megyünk. Ezt a pontot tartják a forradalmárok. Tehát tévedés nehezőség, ez nem zavargás, ez itt forradalom követelésekkel megint. Hiába mondja az állami tévé szokás szerint, hogy ezek mind csőcselék, és nem egyiptomiak. Ezek itt egyiptomiak, nem csőcselék, fiatalok, idősek, nők és gyerekek. Magar? في مشكلة يا أستاذي؟ لا لا الباسبور في موجود؟ في؟ لا دي nagyon erős a könyvgáz. Emberek itt ecetet és Coca-Colát osztanak meg, orvosi maszkokat. Vonulnak előre. Ott is elő is gyújtottak egy tüzet. Sokkal mélyebben vagyunk bent. Ez már nem a Tahrir tér, hanem az út a belügyminisztérium felé. Bár most már nekünk a Keszlein utca. Megyünk közelebb. Nem látok. Könyvgáztól. Az az első sor. Zajlik a dombálózás. Vonulnak visszafelé, ez azt jelenti, nekünk is jobban megyünk. Itt van a szükségkórház kimond a Tahrir téren. Ezek az emberek nem, akármi történik itt, előre kell vinni őket, nem tudnak feljebb menni. Igen. Egyelőre ennyi.